Sziasztok, ez egy újabb videó, és ma a csatornámról lesz szó egy kicsit, meg Zooklubról. Hát láttam a videót, és bocsánat, de még kezdő voltam, amikor azt a videót csináltam, és nekem Snowy tetszett nagyon, azért csináltam belőle 8 percet. Bocsánat, hogyha nem tudtalak megjelölni benne, de igyekszem a videósokat megjelölni, és egyre többet tanulok, úgyhogy igen. Bocsánat a kenetlenségekért, de egy kicsit nézzünk rá a Zooklub csatornájára. Szóval itt van a Zooklub csatornája. És gratulálok amúgy neki a 300 darab feliratkozóra, nekem még nem lett meg sajnos, de gratulálok neki. Remélhetőleg majd én is. Üdvözlöm Önöket! A 2025-ös versenyen! Itt van Ma tőle. este 5 tehetséges versenyző fog Kicsit felgyorsítjuk, most meg fogom jelölni, szerintem, nem tudom. Ez azért az különleges, mert ti is szavazhatok kedvenc életetekre. Csak leírjátok a nevüket kommentbe, és az már egy szavazás. Hogyha nem lehet kommentet írni, akkor keresetek egy posztot, vagy egy sortot. Oké. Na, de nézzük is a zsűrit. Zsűritag. Az Roxy, ikertestvére, Lexi. Üdvözlök mindenkit. Jó lesz ez a ma este. A második zsűri, Zoé Brand, Kopizója, Zoé. És a harmadik zsűritag az pedig a Gagyi Faktor, vezetője, Gagyi. Sziasztok! Hát, Csilla volt a legjobb tanítványom. Nézzük a mosolyot. Remélem lesz olyan jó, mint Csilla. Na, akkor nézzük is a versenyzőket. Az első versenyzőnk nem más, mint Cortez, a Szent Johanna Gimi. Üdvözöllek titeket. A Szent Johanna Gimi az egy Meg könyv. is mutatom. Nyájban, amit féltettem, egy csillag az égen, de a vendégtokból a tűz még bennem. Én hagyom a tégen, és ahol nem lát senki, ott verek egy tábort, amit nem tudom tenni. Még nem tudom, hol is a cél, és folyton ellenem dolgozik a szél, de nem fújt vissza a bőröm, páciattól van a szívem pedig a cél. Mindegyik mennyire rögös az út, nem legyen a számít a távolság. Hát, Csak veszem a bátorságot, hozzáeszedem a sátorfát. Nem lesz több üzenet, itt hagyom mindenemet. amúgy ezt a zenét szerintem ismerem. Ott húzom fel a táboromat, ahol a lábnyomomat, elmosom majd az eső. Wow, egy gimnazista fiúhoz képest nem is volt rossz. Egyértelműen igen, szerintem jó volt. A gyakorlatkor még Szerintem ilyen. jobban szeretem a Igen. valami számokat, de ez most igen. Esetleg kicsit érthetőbbek. Nem, hát tudják, hogy ez volt a világ legrosszabb számát, hogy egyetem nem. Csillagi olyan volt. Oké, de tovább jutott. Wow. Következő versenyző. Hello, kék cápa, mit fognak nekünk elő? Szóval, Nem azt mondtam, hogy tedd el, hanem azt mondtam, hogy mondja meg, hogy mit fog nekünk előadni. technikai hibák. Jó van, tudja, mit inkább kezdj el. Már be. Egy számba van, a többi hal. Jó, elég lesz, legyünk túl rajta, zsűt. Nem. De jó, ég, ez még nem is volt Barbie. A háttér is összeomlik. Nem. Na jó, én most nem értelek titeket. Hát ez volt a világ nagyobb szám. Valami csillagás jó volt. Jó, csillagás semmi nagyobb, de mindegy. Hát, egyértelműen, igen, hát, na hát ebből lehetne több is. Jó, igen, nem baj. És sajnálatos módon nem fizettek tovább. Come on. Jó van, következő. Tényleg is várnak, szia Alex, majd gyorsan mutasd mit. Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать. Nagyon jó, ebből most elég lesz. Hát az embereknek tényleg nincsen érzés. Nem még az elvések. Mi az, hogy jól legyünk? Ott az olyan szám, ott ez hallgatni fogod, csak nem itt. Nem jutott el. És most jön a maradék 2 versenyt. Hello, Snowy vagyok. Itt Szia, jön a Snowy, téged is kedvencem. ismerlek. Na, mutasd mit tudsz. Oké. Ez a kedvencem. Azt a...
Ez nagyon jó volt. Zsűri, mit gondol? Szerintem marha jó volt, hogy Margaret a vége felé becsatlakozott. Vagyis a legelején, bocsánat. Igen, Lexi. mesélek. Köszönöm, igazi. Meg még egy csomó másik videója van. Oszta. Nem tudom, melyiket nézzük meg. Nem tudom melyiket. Oszta. How big is your crew? Roblox RPS Estance. You too. We want to see you. Tök jó. Na, sziasztok, ennyi volt ez a videó. Sziasztok.